A melegházasság intézményesítése világszerte egyre népszerűbb. Eddig mintegy 20 országban engedélyezik az azonos neműek házasságát. Legutóbb Írországban legalizálták. Szerbia viszont továbbra is a melegfelvonulás ellenére is erősen homofób társadalomnak számít. A felmérések szerint Szerbiában a polgárok fele úgy véli, hogy a homoszexualitás nagy veszélyt jelent a társadalomra. A tartományi jogvédő rámutatott az LGBT népesség tagjainak a hátrányos megkülönböztetésére. Szerinte a homoszexuálisok az egyik leginkább diszkriminált társadalmi csoport, amelynek tagjai csak ritka esetben fordulnak az ombudsmanhoz. Volt egy olyan esetünk is, hogy a polgár arra panaszkodott, hogy egy bizonylatot kért az anyakönyv vezetőtől a szabad családi helyzetéről, és egy kérdőívet raktak elébe, és kérték tőle, hogy írja oda, hogy miért kéri ezt a bizonylatot. Amikor mondta, hogy regisztrálni akar egy élettársi viszonyt egy másik férfival, akkor azt mondták, hogy ilyen elismervényt nem adhat. Itt szintén eljártunk, ez az anyakönyvi hivatal egy nem létező, egy régi törvényhez tartozó kérdőívet akar tulajdonképpen kitöltetni a polgárral. Ilyen esetben elég anyakönyvi kivonatot kiadni, és abból látszik, hogy nőse vagy nem, vagyis férjezette vagy nem a polgár. Konkrét törvények vannak, amelyek határozottan tiltják a szexuális beállítottság szerinti megkülönböztetést. Ilyen például a munkaügyi törvény, az oktatási törvény, a büntető törvény. A nemek egyenjogúságával foglalkozó tartományi titkárhelyettes szerint azonban mindezek az előírások csak papíron léteznek, a gyakorlatban nem valósulnak meg. Zbog svog nekog u suštini tradicionalizma. Hogy úgy mondjam, a tradíció miatt nem alkalmazzuk a törvényeket. Amiatt a tradíció miatt, amiben már minden beleértődik. A képmutatás, az előítéletek és a sztereotípiák pedig felülmúlják. Ez semmiképpen sem jó. Egyik államnak sem, különösen Szerbia számára kedvezőtlen. Szerbia már, hogy is mondjam, több mint másfél évtizede kínlódik saját magával. Próbál demokratikus ország lenni, de állandóan valami tradíció körül mozog, és folyamatosan ingadozik a nyugat és a kelet között. Nem lehet azonban egyszerre két széken ülni, előre haladni meg semmiképpen. Szerbiának el kell döntenie, hogy szabad demokratikus társadalom módjára viselkedik-e, vagy pedig ragaszkodik a tradícióhoz, és azt mondja, ez a dolog nem érdekli. A szerbiai polgárok többsége nem fogadja el a homoszexualitást. Az első melegfelvonulást is csak többszöri nekifutásból tudták megszervezni. Az ellenállás nagy, az ellentábor dühös és népes. De lássuk, a vajdasági emberek miként vélekednek a témáról. Mi a vélemény az azonos nemű házasság? Ami engem életének, engem nem zavar. Abszolút, de viszont nem is foglalkozok különösebben velük. Szerintem az nem helyes dolog. Ha már férfiak meg nők vannak, akkor inkább legyen az, hogy akkor nő meg a férfi úgy. Nekik ha úgy jó, akkor nekem jó. Csak minket hagyjanak ki. U suštini nemam ništa protiv istopolnih brakova. Ha Szerbiában népszavazást indítanának, akkor győzne a többség, hogy engedélyezik a... Szerintem nálunk egyértelműen nem. Nem, mert az emberek eléggé elfogultan foglalkoznak ezzel a dologgal, és szerintem nagyon sokan ellenzik. Ne verem. Nem hiszem, hogy nyerne. Nem tudom, mert szerintem többség úgy gondolja, hogy az nem egy normális dolog, ugye? A házasság intézményét elsősorban az alkotmány szabályozza, másodszorban pedig a családjogi törvény. Szerbiában házasságra tehát egy férfi és egy nő léphet szabad akaratából. Élettársi közösséget szintén férfi és nő létesíthet a szerbiai jogszabályok szerint. Referendumot különböző szinten lehet kiírni, köztársasági, tartományi és önkormányzati szinten. A
köztársasági szintű népszavazás kiírásához a képviselők felének a hozzájárulásra szükséges, vagy pedig a bejegyzett választópolgárok, tehát 100 000 bejegyzett választópolgárnak a hozzájárulására, illetve aláírására. A nyugati országokban szabad elvűbbek a polgárok. Egy hete Írországban a szavazók több mint 60%-a hagyta jóvá a melegházasságot. Így az országban hamarosan módosítják az alkotmányt és engedélyezik az egyneműek házasságát. Írország az első olyan állam, ahol népszavazással döntöttek a melegházasság engedélyezéséről.